Sziasztok, én Laci vagyok, és ebben a részben a rudabányai tavat fogjuk megnézni, a rudabányai bányatavat, Haradarral, hogy milyen mély a víz. Ugyanis nagyon kíváncsi vagyok rá, mert azt hallottam, azt írja az internet, hogy Magyarországon ez a legmélyebb tó. Egyébként ez egy vasércbányató volt régen, és amikor befejezték a vasércbányászatot, akkor a karsztvíz elárasztotta, és most így néz ki. Valami csodálatos. És az internet azt írja, hogy bizonyos pontjain akár 60 méter mély is lehet. Hát én nagyon kíváncsi vagyok, hogy hol milyen mély, ezért meg fogjuk most nézni ezzel a Deeper Haradarral. És hogyha csak túra szempontjából szeretnétek eljutni ide, akkor mindjárt mutatom is, hogy hogy tudjátok ezt megtenni. Beírjátok a GPS-be, hogy Rudabánya bányató, és Rudabánya után itt tudtok letérni az útról. Ezen az úton fogtok tudni bejönni a parkolóba. Amikor lefordultok a főútról, akkor nagyjából ilyen út lesz. De aztán lesz, ahol ilyen lesz. Ez kicsit már rosszabb. Lesz, ahol már egész lassan kell menni, mert egész nagyok a kátyúk. Viszont bármilyen kis személygépkocsival be lehet hajtani. Nem kell hozzá terepjáró. Így néz ki az a parkolóval, majd elhoz a GPS, itt bárhol meg tudtok állni. És innen gyalog tudtok tovább menni, lefelé azon az ösvényen. Mindjárt mutatom is. Ez pedig az az út, ahol aztán gyalog tovább kell jönnötök a parkolótól, hogy megtalálhassátok a tavat. Most ha gyalog jöttök, kb. 10 perc alatt már itt is vagytok. Nézzük is meg, hogy itt milyen mély a víz. Bedobtam nagyjából ide a két szír közé, és 7 méteres vizet mutat. 7 méter mély víz. Mindjárt kitekerem. Egész 5 méter, itt a közepénél körülbelül. És végig ez a 6 méter jellemző, itt már a legszélén, itt nyáron szoktak ugrálni, fürdeni. Itt egy 4,5 méter mély víz van, rögtön part szélébe. Most pedig eldobom egy kicsit lefelé, megnézzük ott is milyen. Ott is ugyanígy egy ilyen 7 métert mutat, 7 és felett, hát most 7,3-at. Halat nem mutat igazából, itt nem lehet horgászni ebbe a bányatóba, de nem is ezért vagyunk itt, csak azért, hogy megnézzük, hogy milyen mély. Megnézzük még ott azon az oldalon is, hogy ott milyen mély. Ott egész a szélében már 3,5 méter mély. Aztán ahogy húzom magam felé a szonát a víz tetején, most 4,5. 5,1. 5,5.
5-3. És itt 5 méter. 4,4. És egy halat mutat is egyébként. Itt a legszélébb, itt már csak 1,5. Na jól van, menjünk is tovább, keressünk még helyeket, hát ha találunk olyat, ahol mélyebb a víz. Ott, ahol bedobtuk most, ott 5 méter mély. És hogy húzzuk kifele, folyamatosan csökken. Itt 4,3, itt már csak 4 méter mély. És itt a szélében már csak egy ilyen 3 méter mély a víz. Itt pedig már csak 1 méter. Méteres. 80 centis, 70 centis. Már pedig teljesen laposan kijön. Megnézzük itt is, hogy milyen mély, itt elég sekély egyébként. Ott, ahol most csobbant a szonár, ott 1,5 méter mély a víz. És ahogy húzom kifelé, itt már csak 1 méter, szóval itt elég sokáig, elég sekély befele. Itt is 1 méter. Itt is 1. Igazából itt folyamatosan előttünk egy méteres víz van. Méter. Itt a szélében már kisebb, mint fél méter. Nézzük még át a másik oldalra is, hogy ott milyen mély, hát ott találunk mélyebb pontokat. Na most nagyjából itt voltunk egyébként lent az előbb. Itt ez a kilátó, az itt van fent, ide nem mentünk fel. Itt néztük meg a radarral, itt és itt ezen a részen. Most pedig át fogunk jönni ide, már kicsit le van kopva ez a kis tábla. Itt vagyunk most ebben a parkolóban. De eljövünk itt kocsival szépen, és van itt egy helyen, ahol le lehet balra kanyarodni, itt fogunk lejönni. Aztán pedig, itt ez van, jobb oldalt fogunk itt tovább lejönni ezekhez a részekhez. A parkolótól 1,4 km jöttünk, és itt kell balra kanyarodni ezen az úton. Most ugyan itt van ez a tábla, ez valamennyit könnyít abban, hogy megtaláljátok ezt a helyet, viszont itt nincsen GPS, meg térerősen nagyon, úgyhogy nem árt egy kicsit előre felkészülni. Nos, igazából ez az az elágazás, ahol jobbra fogunk menni, nem annyira bizalomgerjesztő, de majd kiderül, hogy mi lesz belőle. Hát ezt az utat inkább csak az elszántaknak ajánlanám, akik semmiképp se akarnak gyalog lejönni. Eddig még nem akadtunk fel. Hát jöttünk tovább, nem álltunk meg, eddig a kőig tudtunk eljönni, most itt van előttünk egy kis kilátó, aztán ezt megkukkantjuk. Yeah. Aha. Innen így fest. Átjöttünk a tó másik oldalára, és ide le fogunk menni, itt fogjuk megnézni, hogy milyen mély a víz a hallradarral. Lefele viszonylag könnyű tűnik az út. Remélem visszafele is felbírunk majd rajta mászni. És szuper, lent is vagyunk. Hát az igazat megvalva 3 perc volt gyalog. De gyönyörű. Na hát nagyon kíváncsi leszek. Nagyon mélynek tűnik, így első ránézésre. De aztán majd a hallradar megmutatja, hogy milyen mély itt a víz. Kezdjünk is bele. Aztán nézzük meg, hogy milyen mély.
Nos, 14 méter. Ott, ahol most bedobtam a kis szonáromat, az 14 méter mély a víz. És mint látjátok, mutatja a szonár. Nem csak kitalálom ezt a számot, tényleg 14 méteres a víz. És ahogy folyamatosan tekerem ki, itt sík az alja a tónak. Kicsit most elkezdett emelkedni, de nagyon finoman, most 13. Most már emelkedik. Viszont mutat halakat is, érdekes módon. Elég sokat. A víz alján. De minket ez nem érdekel, mert itt nem szabad horgászni. És még itt is, ezt nézzétek, itt is 7,6 méter a víz, 7,5. Jó. Most dobunk egyet egy kicsit jobbra, ott fogjuk megnézni. ...16 méter. Ott velünk szemben 16 méter mély a víz. Még mindig 16. Itt már 14. Tizenhárom. 12. 9, 8, 7. Itt pedig 7,5. Itt pontosan előttünk is 7 méteres. Ez komoly. Menjünk még tovább. Most megnézzük innen is, hogyha innen behajintjuk, akkor ott milyen mély víz van előttünk. Már 16,2. Ott, ahol bedobtuk a szonárunkat, 16,2 a víz. 16,3. Hát azért van vízmélység, az biztos. Igaz, ez még nem a 60 méteres része. Nem tudom, azt hol kellene megtaláljuk. De látjátok, 18. 16. Ott volt egy gödör. Mutatott a radarunk egy gödröt. Aztán itt is 16 méter. És nézzétek, milyen közel vagyunk már a parthoz. És 15 méter. Körülbelül egy ilyen, hát 6-7 méterre vagyunk a parttól, és 15 méteres a víz. És ahogy közelítünk, ehhez a kis szirthez, ami nálunk, itt 12 méter, majd 11. És hogyha most nekifutásból ugranánk egyet, oda be is tudnánk ugrani a vízbe, ott 10 méteres víz lenne alattunk. Nem semmi. Ez igen. Nem gyenge. Na menjünk még, nézzük meg ott lentebb is. Tizenhat-hat. 16,8. Gyere, nézd meg közelebb. Már 15.
14. És mint látjátok a radaron is, a fenék egész egyenletes, és folyamatosan emelkedik, erről a 16-ról 10 méterig. Aztán pedig már mindjárt kint vagyunk a parton. És itt is így fokozatosan jön felfele, itt 7 méter. És itt teljesen előttünk is még 6,5 méter, 7 métert mutat. Itt is annyi, itt is a 16,5, ahova bedobtuk. 16,5 méteres a víz. Itt végig előttünk nagyjából ezt lehet látni. Hát kíváncsi vagyok, hol lehet ez a 60 méteres, de biztos megvan, nem azt akarom mondani, hogy nincsen. Csak még ez kicsit több idő kellene, hogy ezt felfedezzük, hogy melyik az a pontja ennek a tónak. Nos, a mai videómban ennyi fér bele, remélem tetszett nektek ez a tartalom. Amennyiben szeretnétek ezt a helyet meglátogatni, akkor azt kell róla tudnotok, hogy Budapesttől körülbelül olyan 200 km, Miskolctól pedig olyan 40 km-re található. Én nagyon ajánlom azoknak, akik szeretnek túrázni és szép helyeket felfedezni, mert ez egy valóban szép hely. Remélem, akik a vízmélységet keresik, azoknak is tudtam hasznos tippeket, tanácsokat adni, hogy hol milyen mély a víz, esetleg, hogyha búvárkodni akarna valaki ide eljönni. És azt szeretném még mondani, hogy ha valami kérdésetek van esetleg, akkor nyugodtan a videóm alá írjátok meg egy kommentbe, akinek ahogy tudok segítek, megpróbálok majd válaszolni mindenképp minél hamarabb. Mit mondhatnék még? Iratkozzatok fel a csatornámra, ha szeretnétek még ilyen tartalmakat látni. Minden jót kívánok nektek! Sziasztok!